Moszkvában már elkezdődött a koronavírus elleni oltóanyag kiosztása a járványnak leginkább kitett emberek számára. Spanyolországban pedig január elején kezdik beoltani a lakosságot. Közben Ukrajnában nem lassult számottevően a fertőzés terjedése, ott több mint 11.500 új fertőzöttet jegyeztek fel egy nap alatt. Várhatóan januárban kezdik meg a lakosság ingyenes és önkéntes beoltását Spanyolországban, amennyiben hivatalosan is engedélyezik a vakcinát. Én nem oltatnám be magam azonnal, hanem kivárnám, hogy milyen mellékhatásai vannak. Valóban reménységre ad okot, hogy van már oltóanyag, és én nem vagyok oltásellenes, de őszintén szólva nem szívesen lennék az első, akit beoltanak, mondta ez a madridi lakos. A kormány terve szerint először az idős otthonokban kezdenék el az oltási programot, amelyben 2021. júniusára az ország lakosságának harmadát beoltanák. A karácsony az adásról szól, de fontos, hogy ne a vírust adjuk másoknak. Ezt mondta a portugál miniszterelnök, aki bejelentette, hogy az országban enyhítik a korlátozásokat a karácsonyi ünnepek idejére, hogy az emberek meglátogathassák szeretteiket. A kormányfő azt kérte az emberektől, hogy ünnepi összejöveteleken ne legyenek hosszú ideig maszk nélkül. Azonban szilveszterkor újra szigorítanak, hogy megelőzzék a tömeges megfertőződés veszélyével járó népes ünnepléseket. Moszkvában megkezdődött a koronavírus elleni oltóanyag szétosztása a betegségnek leginkább kitett emberek számára. A moszkvai polgármesteri hivatal tájékoztatása szerint a lehetőséggel elsőként a naponta sok emberrel érintkezésbe lépő egészségügyi és oktatásügyi alkalmazottak, valamint a szociális munkások élhetnek önkéntesen és ingyenesen. A főváros polgármestere elmondta, hogy 7 millió embert kell beoltani Moszkvában. Meghaladta az 50 ezret a koronavírus szövődményei miatt elhunytak száma Iránban, ahol több mint 1 millióan fertőződtek meg a járványban. Teheránban két hétig tartó lezárás után ismét megnyitottak az üzletek.